Sziasztok! Ma a CNC gépemben megpróbálom a satút párhuzamosan belőni a tengelyekkel, illetve hát az egyik tengelyjel. Vettem hozzá egy ilyen mágneses talpat, azt rögzítettem a CNC gépre, és vettem hozzá egy ilyen mérőórát, és ezzel megpróbálom belőni párhuzamosan. A rögzítést az egyik tengelyre tettem, igazából lehet, hogy egyszerűbb lett volna később a másik tengelyre, vagy praktikusabb, de most így alakult. Gyorsan homingolom a gépet itt, és itt látjátok a mérőórát, meg a satut. Mindjárt elkészítem a setupot hozzá. A satú egyelőre csak az egyik sarkán van egy kicsit lerögzítve egy csavarral. A másik négy rögzítés az most tulajdonképpen üres. Annyira van lerögzítve, hogy azért magától nem mozduljon el, de azért lehessen rajta valahogy állítani. Itt, itt az elgondolásom a mérőórával még nem teljesen korrekt. Majd a következő vágásnál jobban látszik a setup. Alapvetően egyébként a gép az alumíniumból van, úgyhogy a rögzítést azt úgy oldottam, hogy vettem egy hát nem tudom, szerintem valószínűleg vasból lévő ilyen darabot, és azt ráragasztottam epoxi ragasztóval. Most annyi, hogy az óra, ha nagyon kinyúlik, akkor elmozdul. Na, itt kezdődik akkor a setup, itt kicsit változtattam az előzőkhöz képest, és a satú nyitott pozícióban van, és most nem tudom melyik tengely ez, Y vagy X. X tengelyel oda mozogtam, ráállok a mérőórával, nem tudom, hát úgy kb. A felére lőttem be, hogy úgy 10 mm-t tud ugye mérni a mérőóra, és 5 mm-re mértem be. Ez itt már előtte is arra gondoltam, hogy lehet, hogy jobb lett volna, ha nem ezt a módszert használom. Mindjárt látjátok, hogy miért macerás ez a módszer. Itt berögzítem az órát, kicsit kikopogom belőle a millimétereket, úgy tűnik be van állítva nullára, jó? És akkor elkezdem kézzel tekerni a satut. Ez meglehetősen unalmas egy művelet volt. Aztán ugye itt az elvártaknak megfelelően nem mozog a mérőóra, hiszen az a pont az alatt csak elmozdul az anyag. Majd amikor kicsit elérek a végére, akkor mozgatom hozzá a tengelyt is. Most, hogy ez kényelmes legyen, persze telefonról csinálom a kézi vezérlővel. Na, most mozog a tengely. Akkor látjuk, hogy azért kicsit az óra elmozdult, most szerintem mínusz irányba. Jó, mozgatom tovább a satut. Ezt már egyébként előre így gondoltam, hogy ez nem túl praktikus, de már végig gondoltam a dolgot annyira, hogy jó, akkor most már kipróbálom, megcsinálom, lássuk az eredményt. Lehet, hogy jobb lenne nem az X tengelyen lévő síkot mérni, hanem talán az Y tengelyen lévő síkot, tehát a satunak a pofáját. De hát ahhoz kell majd először találni valami rögzítési pontot az órához, úgyhogy most a rögzítési pont hiányában ennél a beállításnál maradtam. De még annyi, hogy a satunak ugye két pofája van. A
két pofa között van azért egy kis eltérés, tehát hogyha az egyik pofáról átmennék a másikra, akkor ott az óra ugrana egy, nem tudom, hát egy fél millimétert, vagy valami ilyesmit. Tehát azt a játékot nem lehet játszani, hogyha elérte a két pofa egymást, akkor tovább megyek a tengelyel, és elmérem ugyanúgy ezzel a módszerrel a másik végéig. És most meg kell elégednünk azzal, hogy csak a feléig mérünk. Na, itt mindjárt elérünk oda a végéig, és látjuk, hogy igen, ez nem nagyon van párhuzamosan. Egyébként megjegyzem, hogy ezt szemre lőttem be. Tehát, hogy ezt úgy raktam föl, hogy na jó, akkor úgy szemre. Itt most egy kis kalapáccsal megütögetem nullára, és akkor megpróbálom befixálni a két pontot. Aztán jött egy ötlet, hogy hoho, ott van az a sin, azon is mérhetek. Úgy gyorsan kipróbálom, mert lehet, hogy legközelebb akkor egész egyszerűen nyitott pozícióba hagyom a satut, és ezen a sinen mérek végig. Most ugye az elvárásnak megfelelően nullát szeretnék kapni, tehát hogyha visszamegyek az elejére, akkor remélhetőleg nullát fog mutatni a mérőóra, hiszen az előbb pont párhuzamba hoztam. Hát úgy, nem tudom, hogy... nem. Látszik, még nem. Teljesen nulla. Nagyjából nem mozgott egyébként a mutató, úgyhogy nagyjából jó volt. Itt megint tulajdonképpen kinullázom. És akkor visszamegyek a másik végéig. De egyébként meglepő, hogy egy ilyen kalapáccsal mennyire ezeket a tizedeket ki lehet belőle ütni. Fogalmam se volt róla, ezt csak YouTube-on láttam. Aha, és akkor visszagyogolok, és látszik, hogy nem nagyon mozog vagy az én értékelésem szerint nem nagyon mozog. Hát nyilván eddig, amikor szemmértékre dolgoztam, ahhoz képest ez mérföldekkel jobb. És akkor itt még azt hiszem, még egy kicsit próbálkozok nullázni, hogy ez alapján hogy megy. Aha, és akkor ott szépen látszik, hogy most nullában van. Igen, és akkor azt mondanám, hogy legközelebb ezt úgy fogom csinálni, hogy a sapu az teljesen ki lesz nyitva, és egész egyszerűen ezen a sinen végig megyek az elejétől a végéig, és akkor nincs ez a probléma. Még annyi volt menet közben, hogy ennek a satunak a másik vége nem volt lefogatva, és ezért egy kicsit azért így lehetett érezni, hogy ha az ember rákopint, akkor az lebeg. Úgyhogy itt a végén sajnos nem látszik, de azt is lefogadtam, és akkor így lett kinullázva.